So today Prabhu told me to ask me to discuss about the mystic power, no? Triuga Prabhu azt mondta nekem, hogy ma a misztikus erőkről beszélgessünk. In my childhood, gyerekkoromban, when I was 12 years old, like 10-12 years old, 10-12 éves voltam, when mystic yogi came my house. Ugye misztikus jogi eljött a házunkba. So I am just sharing my experience because India is a mystic place. Many mystic yogi were there. Csak elmondom így a saját tapasztalataimat, mert India ez egy ilyen misztikus hely, és tele van misztikus jogikkal. And maybe you don't know that, but personally I saw the mystic power. Lehet, hogy ti nem ismeritek ezeket, de én személyesen láttam ezt a misztikus erőt. So the yogi came in my house. He's completely yogi means he wear the skin of tree. Ez a jogi eljött a házunkba, és a jogi ez azt jelenti, hogy ez ilyen fakérget és a faháncsot viselt ez az ember. And because I was very devoted, any sadhu come, I thought he is sadhu, no? And I just pay my obeisances to that person. És amikor jött, akkor felajánlottam a hódolatomat, mert én nagyon szeretem az ilyen szádukat, minden száduhoz úgy vonzottam. And I little bit talked to who are you and why you came and what is. Kicsit így beszélgettem vele, hogy ki vagy és honnan jössz. So my father, he was big man, and we have so many house for those who come like sadhus and the yogis. We have some special guest house for that. És az apám egy gazdag ember volt, és sok ilyen kis házunk volt, és akkor ott adtak mindig lehetőséget az ilyen száduknak, meg jogiknak, akik jöttek, hogy ott szállást vegyenek. So the mystic yoga power is the one of the line in the Vedas. One of the section. Hogy ez a misztikus erőknek a képessége, erre való ilyen hatalommal valaki ilyen hatalommal rendelkezik, ez a védikus írásokban leírt egyik út. And you know in the Vedas, actually that is the reserve of all knowledge. És tudjátok, hogy ez a védikus irodalom, az minden tudásnak a tárháza. Spiritual and also material. Lelki és anyagi is egyaránt. So there is one section, the mystic yoga system. És abban van egy ilyen rész, hogy a misztikus joga rendszer. So and because Prabhu asked me to compare now how to, because now we are thinking we are more advanced and more powerful, and those days they are like they didn't have any kind of gratification. We have better sense gratification. Mert hogy a Triuga Prabhu azt kérte, hogy hasonlítsam össze az akkori rendszert és a modern rendszert, mert mostanában olyan sok érzéki élvezetre van lehetőségünk, és esetleg azt gondoljuk, hogy az a régi rendszer az nem nyújtott ennyi lehetőséget. So why I just reconciled, no? Because you have to just carefully listen. Szóval ezt a kettőt szeretnénk most így összehasonlítani, csak figyelmesen hallgassatok. So because this is when this mystic yogi came my house. Amikor ez a misztikus jogi eljött hozzánk. And many angle we can check, many angle we can learn. What is the previous time, what is the now, what is going on. Szóval sok szempontból össze lehet hasonlítani a régi időket a mostani modern időkkel. What is the science is doing. Hogy milyen eredményeket ért el a tudomány. The modern science what is also doing. A modern tudománynak is vannak eredményei. So when that person came, his old man, and wearing he never cut his hair many days, like 30 years he was big jata, no, and big beard like this,
ilyen ekkora szakálla volt, és már vagy 30 éve nem vágta le a haját, és ilyen rasta haja volt. And Egy idős ember volt. and he some or other he likes our house, no? And Valahogy így we gave megtetszett him neki a házunk. nice prasadam, the food, we offered. És akkor szépen megetettük őt. And we have in our garden, he saw one big papaya tree. És a kertünkben volt egy nagy papajafa. And it was huge tree, like this big. Ilyen hatalmas fa volt. But no fruits. De nem volt rajta gyümölcs. No fruits. Like it was like 5-6 year tree, but no fruits. 5-6 éve már ott állt, de nem volt rajta semmi gyümölcs. And he touched. He says, this tree will give the fruits this year. From this year it will start the fruits. I personally saw in my childhood, because why? Because when Prabhu asked me to speak about mystic yoga, mystic power, so I was not prepared, nothing. Just I practically am saying, I am sitting here, just calm my mind, just instant calm. So I am just sharing. Szóval ez a gondolat jutott eszembe, egyáltalán nem készültem fel a leckére, csak ez jutott eszembe, hogy ott volt ez az idős jogi, és ott volt ez a hatalmas fa, ami már évek óta nem hozott gyümölcsöt, megérintette a fát, és azt mondta, hogy mostantól kezdve ez a fa most már mindig fog hozni gyümölcsöt. So, after few months, és egy pár hónap múlva the flower came. Megjelent egy virág. And started. And so much fruit that tree gave, like 2-3 years, we could not eat. Hogy olyan sok gyümölcsöt kezdett utána már hozni a fa, hogy az utóbbi utána 2-3 év múlva már meg se bírtuk enni. So you see, and when I was this point stopped my mind, and when I was college students, so ez úgy nagyon megragadt az elmémbe, és amikor főiskolás voltam, same like the small tree come, the papaya tree. Akkor volt egy ilyen másik kis papajafa, de ez egy picike volt. Also not coming the fruits. És annak sem volt gyümölcse. I asked my professor, the physics professor, so there is something imbalance of this tree. So what kind of imbalance? Could you explain? And we want to make the tree fruits, no? So make the... You catch my point? És akkor kérdeztem a fizika tanárt, hogy te tudsz-e csinálni valamit, hogy ez a fa hozzon gyümölcsöt, hogy tudsz erre van valami megoldás, hogy tudsz ajánlani valamit ezzel kapcsolatban? So he studied many things, no? To what chemical imbalance, what we can put some fertilizer or something. He told me, I put nothing happen. És akkor mondta, hogy ilyen tanulmányokat végzett, hogy milyen ilyen vegyszereket, meg milyen anyagokat kell hozzáadni, vagy locsolni, hogy hozzon gyümölcsöt. Én azokat mind követtem, de semmi gyümölcs nem volt. Of course, we are not denied, we are not neglecting the science. Persze ez nem azt jelenti, hogy így semmibe vesszük a modern tudományt. So science develop and so much now technologies. A tudomány az fejlődik, és olyan sok ilyen technológiai vívmánya van. But which technology they have advantage, they discover our previous mankind, no? Previous ancestor. De azok a tudományos vívmányok, amiket ma elérnek, azokat a régi időben az emberek már mind tudták. So that is more natural and more practical. Szóval az természetesebb és gyakorlatiasabb volt. Did you understand something? Ezt így lehet érteni? Like we discovered the AC. Mint ahogy felfedezték, vagy feltalálták ezt a légkondicionáló berendezést. Those who have money, the AC, what is the AC? And it is giving nice cool air. And outside what is giving? Hot air. So what is the defects? So, hogyha valakinek... Now the global warming, the greenhouse is producing so much
the hot air, because in the backside of AC giving so much bad air, the hot air, and few like this room, no, because this is the advantage that is they discover the AC, but they don't discover, they don't see the future, what will happen, what is the bad thing will happen in the future, and what is the bad thing happen to nature. Szóval, hogy azt feltalálták, hogy hogyan legyen hideg egy ilyen kis szobába, de az a meleg, az akkor kívülre távozik, és ennek van egy olyan másodlagos hatása, mint mondjuk a globális felmelegedés, és azzal már nem tudtak számolni, hogy akkor ennek a sok tudományos fejlesztésnek az lesz az eredménye, hogy a természetbe beavatkoznak. So this way we can feel how we are now weak and weak. Because így akkor lehet látni, hogy some people have AC, some people don't have AC. Mert van néhány ember, akinek van légkondia, és van, akinek még nincs. And also now, because whatever the science or technology develop, és bármilyen mértékben is fejlődött a technológia a tudomány következtében. Like train, flight, those days no, they don't have flight, they don't have train. Abban az időben még nem volt repülő vagy vonat. And we can go one place to like 2 hours, 3 hours now. És most 2-3 óra alatt eljuthatunk nagyon távoli helyekre. But if you see that the point of view, we are more lazy and crazy. More lazy, no? Hogy, így viszont cserében meg lustábbak és őrültebbek lettünk. Because we are so weak, that day, those day, people can walk 200 miles, 300 miles, and they will not, okay, 2 kilometers, oh, rickshaw, come, the car comes, they're waiting for cars. Akkor abban az időben 200-300 mérföldet sétáltak az emberek, az nem volt olyan nagy dolog. Most ha már 2 kilométerre el kell menni valahova, akkor már hívják a riksát vagy a taxit. Our physical strength is completely down. Akkor így lecsökken a fizikai erőnk. In those days, people can walk to 30 miles, 50 miles, 60 miles, no? Like they can walk. 30, 40, 50, 60 mérföldet sétáltak abban az időben az emberek. But now, it's very difficult to walk. Most már az is nehézség, hogy ezen meg sétálni kell. Easy our bodily strength grow. És akkor így a fizikai erőnk az lecsökken. Comparatively to those days, a régi időkhöz képest. Nowadays we are physically, mentally we are so weak. Mostanában a régi időkhöz képest fizikailag és mentálisan sokkal gyengébbek vagyunk. Did you understand? And you can feel that, the practical. Ez gyakorlatban is lehet érezni. Those days they are more sufficient power, the physical power. Sokkal több fizikai erejük volt az embereknek abban az időben. But now if you compare to, so this is like I am just giving some glimpse how the mystic power, because I am this advanced technology and science. Arra próbálok ezzel most így rámutatni, hogy az a modern technológia, amit elért, az helyettesíti a misztikus erőt, és erre mondok néhány példát. Of course, we have nice camera, we have taking photos. Though they don't have the cameras, photos, they just do the paintings. Ugye most vannak ezek a kamerák, és fényképeket készíthetünk, abban az időben erről nem volt lehetőség, csak festményeket készítettek. And what is the disadvantage? If you movie see the Jesus Christ movie, who become Jesus Christ, that actor, when you see if you think Jesus Christ means that actor will come in your mind, that hero who made the film. Did you understand? So they have some those because this is a disadvantage for this visualize, because everything now is visualize. Ennek a vizualizációnak van egy hátránya is. If you have you seen the Jesus Christ movie? Hogyha látod ezt a Jézus Krisztus filmet. So those you become Jesus Christ, those you did the role, no? Those you are the heroes. Yeah. So
those days, because no picture, nothing, no one did, no. So when you think how the Jesus Christ and how the personality, so you can put your mind and go inside, no. So now, if you put your mind that a fellow who did the role, was Jesus Christ, who is drunkard and smoker, and that picture will come in your mind. Szóval, hogy abban az időben nem volt egy ilyen film, hogy mondjuk volt egy főhős, mint Jézus Krisztus, és akkor valaki azt játszotta volna, mert az embernek a saját fantáziáját kellett használnia, és úgy elképzelnie ezt a személyt. Manapság meg, hogyha valaki eljátsza ezt a szerepet, akkor lehet, hogy ő egy iszákos, vagy egy dohányos, de akkor azzal a személlyel azonosítjuk a szerepet. When I first, because in my life, my childhood, I never saw picture. Never don't know what is the picture of the movie. When I came to in city, so I saw the billboard, no? Én gyerekkoromban, ahol felnőttem, akkor ott nem voltak ilyen képek, nem voltak ilyen fotók, és amikor az iskolába mentem a városba, akkor láttam először egy ilyen óriási hirdetőtáblát. I asked my college friend, és kérdeztem az egyik évfolyamtársamtól, because the movie there someone hold the sword, no, and wants to kill, so like that, no, the big picture. So akkor az egy mozi plakát volt, hogy valaki fog egy kardot és meg akar ölni valakit, és kérdeztem az évfolyamtársamtól. I asked my friend, what is going on? What is this? Kérdeztem, figyelj, már mi folyik itt, mi ez? He says, you are from where? You are from jungle? Szerintem meg honnan jössz a dzsungelből? Please don't mind. I gave the answer, yes, I am from jungle, because jungle who lives, lion live, and city who live, dog live. I give immediately. He was completely shocked. Mondtam neki, hogy igen, a dzsungelből jövök, ott laknak az állatok, és az oroszlánok, és tudod, hogy kik laknak a városban, a kutyák. So one time they forcibly took me, so we want to show you what is the billboard. És akkor azt mondta, na jó, majd akkor megmutatom neked, hogy mi ez a plakát. And I went, I saw, I said, this is like a death picture, no? These are no life. És akkor elvittek a moziba, és akkor azt mondtam, hogy hát ez olyanok ezek, mint ilyen halott képek. Nincs benne élet. In Sanskrit we say chalachitra. A szanszkritul úgy mondjuk, hogy csalachitra. Chalachitra, the movie, they say chalachitra. In the movie also say same, in Sanskrit the chalachitra. It can give you like clear idea what is the movie, the chalachitra. Szanszkritul így mondják, hogy csalachitra, hogy ez így utal arra, hogy milyen lehet a valóság. Chalachitra means like chitra means picture. Chitra az azt jelenti, hogy kép. Like death picture. Like that is not real. És it is not life. Ilyen halott képek, nincs bennük élet. And so I was completely disturbed, no? So you were looking this and you were making fun and you were enjoying. Oh, we saw the only half, like 2 hours you sit your mind, when you come out your mind, this thing. És akkor először ez így nagyon furcsának találtam, hogy nézni 2 órán keresztül ezeket a halott képeket, és amikor csak kijössz a moziból, akkor csak úgy meg vagy zavarodva. And heroine take the money and your mind will go crazy. Elvették a pénzt, és like megzavarták az elmélet. Akkor... So this is the foolishness. Szóval ez az ostobaság. Sorry, this was not. This is the modern things. And hát bocsi, de ezek a modern dolgok. Before the people, because I saw the camera, it's come my mind, because the advantage of the cameras. Ez mondjuk így, ami eszembe jutott, amikor megláttam ezt a kamerát, hogy mi a hátránya a kamerának. Of course, if you utilize for Krishna service, taking the Krishna's photo, you see how beautiful you can remember the form of God. Persze ezt lehet a Krishna tudatban is használni, hogyha képeket készítünk Krishnáról, és akkor tudunk emlékezni Krishna. So the mystic power, when it will actually in India, many places and many person, they have this mystic power. Indiában nagyon sok embernek, nagyon sok helyen van ilyen misztikus ereje. Generally the devotee, they don't acquire this mystic power. A bakták általában nem törekednek ilyen misztikus erőre. And the mystic power and the modern technologies, the mystic power was
far better than modern technology. Összehasonlítva a modern tudománynál, a modern technológiánál sokkal fejlettebb a misztikus tudomány. And that time the mantras had such a power, the mystic, because now the technology, régebben a mantráknak nagyon nagy erejük volt, mostanában a technológia, the object, they make the object, they make the object. Hogy létrehozzák azt a tárgyat. Like missile means they have to 3 meter wide, they have to put the things, aluminum thing, it's like some explosion thing inside, they have to make it the object. Szóval, hogyha például van egy ilyen lövedék, akkor ez lehet, hogy 2-3 méter hosszú, és mindenféle anyagot beleraknak, és így összeállítják. It is more growth, it's more growth form. Mostanában ez ilyen durva fizikai szinten. And those days, they have such a technology. Olyan technológia volt. That was very the mantra itself contains the objects. Hogy a mantrában benne volt ez a tárgy. So if they chant the mantra, okay, missiles, come, shoot immediately. So now to put the missiles and keep the missile, if they have powerless and it can explode, because if it is like some timing, 3 year, 4 year, 10 year, 15 year, the atom bomb, it can explode, So manapság ugyan, hogy meg kell alkotni egy ilyen lövedéket, és akkor annak vannak különböző részei, amit hogyha használnak, akkor az felrobban. De a régi időben meg úgy volt, hogy valaki mondjuk egy nyílvesszőt használt, és akkor mikor mondta a mantrát, és használta azt a mantrát, akkor a mantrából megnyilvánult az a pusztító erő, vagy az a lövedék. So these are like big topics, so I don't want to go through, but ez egy elég nagy téma, nem akarok így nagyon vele menni. The mystic power, which is they use previously, and some of them also now mystic yogi also they use this power. És korábban is használtak ilyen misztikus erőt, és még mostanában is vannak jogik, ilyen misztikus dolgokat. That is more relevant to our nature. De az sokkal közelebb állt a természethez. And which now we are using this technology, the modern science, so that is not more relevant to nature. This is actually we are just putting the pressure in nature. That's why there is so many thing imbalance is coming. És amit a modern tudomány feltalál, ezek a találmányok, azok sokkal inkább távol állnak a természettől, nem természetesek, és zavart is okoznak a természetben. Like if you heard in Bhagavatam also mention one story. Mint ahogy hallottatok ilyen történetet, a Bhagavatamban is van ilyen történet. That the mystic power for those days. One girl, she learned the mystic power. She is the one king's, the princess friend. Hogy van egy ilyen történet, hogy volt egy hölgy, aki ilyen misztikus erőre tett szert. It is Lord Krishna's time. Ez Krishna idejében volt. So what happened? That princess, the girl, has that servant. She knows the mystic powers. The Usa, the Banasur, the Banasur, the king. Banasur daughter is Usa, and Usa's servant, that servant, she knows the mystic power. Volt ez a Banasura, annak volt egy lánya, Usa, és neki volt egy szolgálója, akinek ilyen misztikus ereje volt. So because she wants to marry beautiful boys, so she told her, so you can see who is the beautiful, this planet, who is the beautiful boy. És akkor az USA szeretett volna egy megfelelő férjet találni, és kérte a szolgálóját, hogy te a misztikus erőd által látod, hogy hol vannak ilyen megfelelő fiúk itt a tartományban. So he says Krishna's son, the Samba, Aniruddha. Aniruddha was the beautiful boy. So he is the Krishna's great grandson.
Szóval, és akkor ő pedig látta Krisnának az unokáját, Anirudhát, aki egy ilyen jóképű fiú volt. So he used she used the mystic power. He was sleeping in like 2,000-3,000 kilometer away, and she just Anirudha 2-3 kilométerre aludt onnan, és ő, az a szolgáló pedig. And she did, and she take away. When he was sleeping, the sleeping condition, they just took away, no? És akkor ő meg így 2-3 kilométerről csak így álmába ellopta ezt a fiút és idehozta. But now the modern technology, what they can do to kidnap someone, to take the flight and go, no, to rescue this and that, and it's and sometimes they kill many people to rescue somebody, no, to many things. But that time the technology, that the mystic power, how no one can knows. Only when they went, the mystic power went that, and only they can, because they can, the mystic power cannot cheat the Lord and the devotees. Hogyha ezt összehasonlítjuk a modernnel, hogyha most el szeretnél lopni valakit, akkor fegyverrel kellene megvédeni, vagy ezt vagy azt a dolgot kellene biztosítani, hogy elszállítsd azt a személyt. Míg abban az időben, akkor az így csak úgy működött, hogy a misztikus ereje által elvitte ezt a fiút, és senki nem vette észre. Ez a misztikus erő, ez nem tudja viszont becsapni a legfelsőbb urat és a baktákat. So when she went, and because he wanted to take with his mystic power, and because Krishna was there, Lord, so he immediately recognized. And he says, okay, we want, and Krishna, okay, my permission you can take, because he knows what is the result. És amikor úgy volt, hogy a misztikus erejével meg akarta ragadni a fiút, akkor ott volt Krishna, és akkor úgy az ő engedélyét kellett kapni, hogy sikerüljön ez a mutatvány, és akkor Krishna meg azért, mert tudta, hogy mi lesz ennek később majd az eredménye, akkor ő azt mondta, hogy jó, akkor rendben, akkor ezt megcsinálhatjátok. So this was the that time, and they did, and the recent time, when like 200 years before, I am giving the example, the mystic power. In 200 years ago, when the British was ruling in India, Szóval 200 éve, amikor az angolok uralkodtak Indiában, akkor ők is akarták látni ezt a misztikus erőt. That time when a British man, he took his boat and he went India, no? He took in Ganges, the river Ganges, the Allahabad, and we know Allahabad, the Kumbh Mela. Many mystic yogi come that time to take bath in Ganges. Akkor egy ilyen hajóval, egy angol, egy hajóval elment a Kumbh Mela fesztiválra, ahol sok ilyen misztikus ember összegyűlik. So he was just upstream. He wants to take the boat. So and the one sadhus, the mystic, the yogi, he was sitting there. He's the old man. He says, I will take my boat. He said, you cannot go. He says, why? I have the machine, no boat. I travel many 100,000 kilometers and cross over here, and I came here, so I can take. He says, no, you cannot go 1 inch from here to there. És ahogy ment a Gangesen, akkor ott volt egy ilyen idős ember, egy ilyen misztikus jogi, és akkor mondta, hogy mit keresel itt, és mondta, mystic old man, egy misztikus ember, és akkor beszélt ezzel az angollal, és mondta az angol, hogy ő szeretne itt tovább menni, és mondta, hogy még egy hüvelyknyit se fogsz innen tovább menni a hajóddal, de hát hogy hát már több 100 kilométert jöttem itt fölfeled, nem, innen nem fogsz tovább menni. So he put his mystic power, and the boat, no, which was, he started the boat, he wants to go to so why nothing happened, no? He start like not 1 day, 2 days, 3 days, 4 days, can't move. 2-3-4 napig próbálkoztak, és onnan már nem tudott tovább menni a hajójával. Because that time, because the technology were advanced, no, and those were like modern people, no, they don't have faith in this mystic yoga, mystic power, nothing. So he says, I don't believe this.
And how? Because I will go. I'll just challenge you. Azt mondta az angol, hogy ő nem hisz ezekben az ilyen misztikus dolgokban, mert már annyira fejlett volt a tudomány akkor, hogy akkor azt gondolta, hogy ő megteheti ezeket a dolgokat. So he starts and he never happened, nothing happened. He just one place. De Same place. kudarcba fulladt, mert ugyanaz azon a helyen maradt több nap. Then he came. He says, "Okay, I am defeated, and what to do? Okay, we can go now. I take out my mystic power, so we can he started the boat, left." És akkor oda ment, hogy jó, oké, rendben van, elismerem, legyőztél, mondta, hogy mit tehetek, vagy most mit csinálják, és akkor azt mondta az öreg, hogy hát semmi, most már mehetsz akkor. So the mystic power and the black magic is different. Black magic is not a mystic power. Van ez a misztikus erő, és van a fekete mágia, de van közötte különbség. So, so those days, what they did, the mystic power they used and how they did, that is more relevant to the nature. Abban az időben, amit használtak ilyen misztikus erőt, az sokkal ilyen természetesebb vagy természetközpontú volt. And now what we are doing, the science is doing, the technology, it is very denaturing. A modern tudomány, amit létrehoz, az pedig inkább így elrugaszkodik, eltávolodik a természettől. It is giving the harm thing to nature. A természetre káros igazából. And that's why we have season is not coming properly, the season, the timing, everything is going wrong. Ezért úgy össze vannak zavarodva az évszakok és más az időbeosztás. So many digits, so many things, like a disbalance. Olyan sok szám, digits and disbalance, so many disbalance, huh? Like imbalance. Imbalance means. Ja, hogy egyensúly, igen. So, what is the time? No, just for this. He just makes some translator. Application to translate. Sorry. So this way we can judge, and which one is the more relevant, and the people they are full number one, or we are full number one. Szóval ilyen alapon akkor meg lehet értékelni lehet, hogy kik voltak hogy azok az emberek voltak olyan nagyon ostobák, vagy pedig mi vagyunk a nagyon ostobák. Because we are thinking we are very intelligent, we are very strong. Mi nagyon intelligensek, meg erősek vagyunk. So if you compare those days, de összehasonlítva azokkal az időkkel, they are more tolerance. Sokkal toleránsabbak voltak. And more cultured. Sokkal kulturáltabbak. And now we have no culture, we don't know, and we also don't want to any culture, live in any culture. És mostanában meg ez a kultúra ez így eltűnik, nem sok marad már belőle. And make the mystic power, make mystic yogi, become mystic yogi, also have certain thing. You have to control your mind, many things you have to do, not like this you can get the power. És annak érdekében, hogyha valaki szeretne misztikus erőre szert tenni, akkor kontrollálnia kell az elméjét, az nem jön csak úgy egyik pillanatra a másikra. It is like the spiritual things. It is not completely spiritual, it is material, but links to the spiritual. A lelki dolgok és az a misztikus erő, ez még nem is teljesen lelki, ez csak úgy közelebb segít bennünket a lelki dolgokhoz. Anybody have any questions? Van akinek valami kérdése? Some doubts? Vagy kételje? You don't understand everyone's what? Értettétek, amit mondtam? Okay. So van arra lehetőség, hogy ilyen képességeket tegyünk szert, vagy hogy kerülhetek közelebb ahhoz, hogy ez működjön?
Is there any opportunity to gain this mystic power? So she want to get the mystic power. Szeretnél ilyen misztikus erőre feltenni? Hát szerintem, hogyha már eljöttünk ide és érdekel minket, akkor valószínűleg érdekel, hogy hogyan lehetne ezt használni, csak kicsiben is. Well, as we came here, surely we are interested in this, and it's also interesting how can we get this power. Yes, first of all, this is yes, if you get the mystic power, so what will happen? Why you want to get the mystic power? Jó, hát tegyük fel, hogy valaki meg akarja kapni ezt a misztikus erőt, de miért? Miért szeretem? Nem tudok jelenleg konkrét példát mondani. You cannot mention concrete, Ha van egy helyzet az életemben, amit meg akarok oldani, és tehetetlen vagyok, és lehet egy ilyen lehetőség, akkor használom. But if there is a conflict in my life, which I'd like to solve by this power, then, and if I would have this power, I would use it. Yes, it's good. When I was child, and I also want this mystic power. Igen, ez így igaz. Gyerekkoromban én is szerettem volna ilyen misztikus erőt. Big mafia, the big gundas, you know, they come and beat this and so if you mystic, so become like this, you know. So I was when I was childhood, I said I'll also get this mystic power, so I can control, you know, because some bad thing I can correct. Mert hogyha jönnek ilyen mafiózók, ilyen rossz fiúk, és jönnek is valami rossz dolgot akarnak csinálni, és hogyha nekem lenne ilyen misztikus erőm, akkor tudnám kontrollálni őket. But that is our initial stage. De ez csak egy ilyen kezdeti szint. And when you get the mystic power, amikor az ember elnyeri ezt a misztikus erőt, then you will feel I am the Lord. Akkor azt érzi utána, hogy hát én vagyok az Úr. And because they have to worship, because you will worshipped by many people, because for this like this, no? Amikor az ember ilyen misztikus erőt használ, akkor az ember elnyeri az emberek imádatát. So in India, many mystic yogi, they fall down for this, because if you misutilize the power, then it can fall down you. És Indiában ezen buknak el ezek a misztikus emberek, hogy amikor használják a misztikus erőket, akkor az emberek jönnek és imádják őket. Did you understand? Ez így? Yeah, I understood, but I don't want anyone to I don't want people to appreciate me for what I'm capable of. So Krishna says in 6th chapter, last 2 slokas, Krishna azt mondja a 6. fejezetben, a Bhagavad Gitában, az a 2 utolsó sloka. Because this is the essence of all the Vedas. Azért, mert ez a teljes védáknak az eszenciája. Bhagavad Gita, the essence of all the Vedas. A Bhagavad Gita az összes védának az eszenciája. And Krishna also say about mystic power. És Krishna is beszél a misztikus erőkről. He says, better than karmi. When karmi, no, those who are whole day and night working for this, no, making money, making building, these are the karmis. Azt mondja, hogy vannak a karmik, akik 2 nap alatt éve dolgoznak, hogy anyagi gyarapodást érjenek el. And better than karmi is the gyanis. És azt mondja, hogy a karmiknál jobbak a gyánik. You know, you can little careful you can listen. Ahogy most figyelj egy kicsit, mert ez most neked jó lesz. Because those who are like labor class, no, those who working, so many like hard labor, those who are labor, they are doing, making building, those are labor. Szóval van ez a dolgozó osztály, akik nagyon keményen dolgoznak, épületeket építeni, és they are getting salary like 2,000 pound or something per month, no? Akkor ők keresnek valamennyi pénzt, nem tudom, hogy itt valamennyi pénzt keresnek havonta.
This is the karmi. And the jnani, those who are intelligent person, he's sitting in office, only one sign, getting 2,000 pounds. One sign, signature. És a gyáni, ő meg egy ilyen irodába ül, és csak az aláírásával, akkor 10-szer annyit keres, mint ez a dolgozó a munkájával. So, like practically, because those 5,000 years ago, Krishna says this thing. Ez meg egy Better than, because they have intelligent. Only sign, no? They will get 2,000 pounds. But here, working, in month 2,000. Szóval ezt már 5000 éve megmondta Krishna abban az időben, hogy a karminál, aki csak dolgozik és 2000 fontot keres mondjuk egy hónapban, annál jobb a gyáni, mert ő csak egy aláírásával meg tud keresni 2000 fontot. And better than gyani, the tapasvi. És azt mondja, hogy a gyáninál meg jobb a tapaszvi. Those who are doing austerity. Az, aki ilyen lemondásokat, vezekléseket. You know austerity? Azt tudjátok, hogy micsoda? Not he has no interest to sense enjoyment. Hogy természetéből adódóan nem érdeklődik az érzéki élvezet iránt. Better than this, the mystic yogi. És azt mondja, hogy ennél jobb a misztikus jogi. The mystic yogi, because this is the like gradation. Így van a fokozat. And the last one, who is the mystic, the yoginam api sarvesa vatgat antaratmana sradavan bhajate joma same yukta tamamata. This is that 6th chapter, last verse. És ez a 6. fejezet utolsó verse, ahol azt mondja, hogy a joginál pedig jobb. Among all the mystic yogas, hogy az összes misztikus jogi közül, who is always remembering me. Aki mindig emlékezik rám. Did you understand? Ezt érted? This is yoginam api sarvesa, you know. You can hear, you can understand yogi. The word is coming yogi. Yoginam api sarvesa. All the yogis. Azt mondja, hogy az összes jogi közül madgata antaratmana, who is remember me in antaratma, and he is the topmost yogi. Azt mondja, hogy aki rám emlékezik, az a legkiválóbb jogi. So devotee, because that mystic yogi, the mystic power, sometimes follows, because if you have like you big nice gun, so if you don't utilize properly, and many things you can kill, you can kill yourself, you can kill also others. Ez a misztikus képesség, ez olyan, hogy mondjuk valakinek van egy ilyen fegyvere, hogyha nem megfelelően használja, akkor megölhet vele másokat, de megölheti vele saját magát is. But the yoginam api sarvesa, when you are completely topmost yogi, means the devotees. Azt mondja, hogyha valaki a legkiválóbb a jogi közül, az azt jelenti, hogy ő egy bakta. Those who are completely always remembering Krishna. Akkor ő automatikusan mindig emlékezik Krishnára. They don't acquire the like mystic power, but they have some power which it is invisible power. Akkor olyan hagyományos értelemben vett misztikus erejük lehet, hogy nincs, de van olyan misztikus erejük. Like Jesus Christ, what he did? Mint mondjuk Jézus Krisztus, hogy mit csinál? He can kill that person who is giving punishment. He can like this, because he did before that he did many mystic things, you know. He can do like this. But why he didn't kill? Why he didn't did? Ugye már korábban sok ilyen misztikus dolgot csinált, és akkor nagyon egyszerűen megölhette volna azokat az embereket, akik kínozták őt, de miért nem csinálta ezt? He leave it God's hand, because ezt az Úrra bízta. You see how we worship now him. És látjátok, hogy most hogy imádjuk őt? In church, no, we are giving rest. We are worshiping practically. So for why? Because he sacrificed. És akkor látjuk, hogy az emberek a templomban imádják őt. És miért? Azért, mert ilyen áldozatot hozott. I am giving last example. És az utolsó példát mondom. Not example, it is like a true story. Ez nem egy példa, hanem ez egy igaz történet. Did you relate something? You can understand. Hogy szeretnél így erre válaszolni, vagy úgy ehhez hozzászólni? I'm just listening to you right now.
She said, I'm just listening to you now. Okay. So I'm last incident I am speaking, which is happened in place in India, one part of India. Elmondok nektek egy történetet, ami Indiában történt meg. And where we are from this Gaudiya community, no, that our line was this our like the guru's line, no. A tanítványi láncolatunknak egy helyéről. The Shyamananda Prabhu, everyone knows the Shyamananda Prabhus. Ismered Shyamananda Prabhut? He is the disciple of our Acharya. Az ácsáryáinknak a tanítványa. And he was like devotees, like us, who is chanting and reading, no, like that, simple, not mystic yogi. Ő nem volt egy misztikus jogi, ő egy bakta volt, olyan, mint bármelyikünk. Hogy... And he heard one king was the devotee of Lord Shiva. Ő hallotta, hogy volt egy bakta, aki Shivának a baktája volt. So, and that jurisdiction, that village, whoever comes, the Krishna's Bhakta, he killed the Krishna Bhakta and there is one well, he put it, the body in a well. És ez a király azt csinálta, hogy ha jött oda abban a faluban jött egy bakta, aki Krishnának a baktája volt, akkor ő azokat mind megölte és bedobta egy kútba. Because he has one mystic yogi who control one big tiger, and he practically he was sitting with back in tiger, és mert neki and move around. Volt egy ilyen embere, egy ilyen misztikus jogi, akinek volt egy ilyen misztikus ereje, hogy a tigrisnek a hátán tudott utazni. This is true incident. Körbe járt. This is true incident happened like 100-200 years. Ez egy igaz történet, ez 200 éve történt. So this man went like night time he went that village and he was there and he was sleeping. So he in morning time he get up and he was sitting one wall which is like broken wall. That's Shyamananda Prabhu. És akkor Shyamananda Prabhu pedig egyik éjjel elment ebbe a faluba, és leült egy ilyen falra, ami egy ilyen leomlott fal volt. So he was sitting and he was brushing his teeth. Leült, és akkor ott mosta a fogát. And that time people so much crowd, no? Oh, he's coming, that mystic yogi coming, no? So they have everyone big crowd, no? That they have big voice Nagy sound. tömeg gyűlt össze, és akkor hívták ezt a mystic yogit, hogy gyere csak, gyere. So because he was sitting top of a tiger, so everyone went to see, oh, how he is big. Top of the tiger, he was sitting in tiger. És akkor még több ember oda sereglett, mert amikor jött ez a misztikus jogi, akkor ugye a tigrisnek a hátán utazott. So everyone went to see. So this Shyamananda Prabhu, he says, oh my wall, just go. I also want to see how this big mystic yogi he was. És akkor a Shyamananda Prabhu meg azt mondta, hogy ott ült a falon, akkor azt mondta, hogy fal, hát akkor mi is menjünk oda, ahol az emberek mennek oda, hogy megnézzék, hogy ez az ember ül ezen a tigrisen, akkor mi is menjünk oda. So wall become walk. És a fal akkor elkezdett így oda menni. So this is not because we are not yogis, but we are the topmost yogi, more than mystic yogi. Szóval a bakták, ők nem jogik, de ők a legkiválóbb jogik. So when he went that in front of mystic yogi looks, my God, the wall become walking, no wall walking. Amikor oda ment, és akkor ez a misztikus jogi meglátta, hogy úristen, hát ez még mit csinált a falon lovagol. So he immediately got down from tiger and he says, my God, the tiger has some life, no? He's move. The wall don't have life, so wall is running. So he immediately, then from that day, he become the devotee of that. Akkor lepattant ez a jogi, lepattant a tigrisről, és akkor azt mondta, hogy
várjál már, hát az én tigrisem az él, az jó, hogy arra úgy rá lehet ülni, de hát ez meg egy falon lovagol. Akkor lepattant, és akkor felajánlotta a hódolatát, és ő bakta lett. So if someone wants mystic yogi, more than mystic yogi, the devotees. Azt mondja, hogy ha valaki egy olyan misztikus jogi akar lenni, aki még nagyobb, mint a misztikus jogik, akkor legyen bakta. Because mystic yogi, they have the false ego, and that false ego can direct you to hell, sometimes to fall down, sometimes it can harm you. Mert a misztikus jogiknak még mindig van hamis egójuk, és ez a hamis egó az el tud vezetni valakit akár még a pokolba is, vagy valami olyan dologra beszél rá, ami kedvezőtlen számára, ártalmas számára. So the devotee post is the last. Ezért a baktáknak a helyzete az a legmagasabb. If you become devotee, you will not feel I will become mystic yogi, I will become doctor, I will become engineer, I will become this and I will this and that. Hogyha valaki bakta lesz, akkor már onnan nem merül fel benne a gondolat, hogy hát szeretnék egy misztikus jogi lenni, vagy mérnök, vagy orvos, vagy valami ilyesmi. So we don't know, because I don't know how it is related to you, but nem tudom, hogy ez rátok hogy vonatkozik. so ask her, she understood her. Hogy ez így jobb volt, ez megfelelő volt? So what you want to become? I Yogi or real, the topmost yogi is the who can remember Lord all the time. Hogy akarsz egy olyan jogi lenni, aki a legmagasabb rendű jogi, mert mindig tud emlékezni az Úrra. Actually there is the mystic yogi, there is some chance, not some chance, always chance you can fall down, because you have like gun, you have gun means you can misutilize at any time. Can shoot yourself. A misztikus joguknak mindig számolni kell azzal a lehetőséggel, hogy valamikor elbuknak, mert ez a misztikus jogának a folyamata az olyan, mint egy fegyver, hogy a rossz irányba is elsülhet. But devotees, those who are like greater than the mystic yogi, they have, but it is hidden, no? No one knows where it is. The Lord has the special thing. If something happens, Lord send the Sudarshan Chakra. A bakták, akik meg a legmagasabb rendű jogik, őnekik is van ilyen misztikus képességük, de az egy ilyen titkos dolog, azért mert Krishna, ez Krishnától jön, Krishna védi meg őket, hogyha valaki meg akar támadni egy baktát, akkor jön a Sudarshan Chakra, és akkor... And of course, nowadays, if you become mystic yogi, it's very difficult. És hozzá kell tennünk azt is, hogy manapság nagyon nehéz misztikus jogivá válni. Because the atmosphere and the ingredients which we are getting, that is very impure. Azért, mert az atmoszféra és mindazok a kellékek, hozzávalók, amikhez hozzájutunk, az mind tisztátalan már. To do the practice mystic yogi, you have to go to jungle and sit down there like many days. You cannot go inside jungle, you are so afraid. You will sit inside your house. Annak az érdekében, hogy valaki misztikus erőre tegyen szert, akkor ilyen gyakorlatokat kell végezni, és annak az egyik része az, hogy el kell menni a dzsungelbe, és órákon, napokon keresztül meditálni. De manapság az emberek félnek a dzsungelbe menni, hanem inkább otthon ülnek. Not you, but we are all, no? Azt úgy neved magadra, mindannyian. We are all afraid. How long we can sit in jungle? Mi is ugyanúgy félünk, hát mennyire tudnánk eltölteni a Some people cannot sleep in dark, no? They put the light and sleep. Valakinek nem is mer a sötétbe aludni, csak egy kis lámpának elég. And go to the jungle and night time, you have to practice there. You need like special kind of courage, you know. Úgyhogy mit sem szólva arról, hogyha valaki el akar menni éjszaka a dzsungelbe, ahhoz igazi bátorság kell. Give up eating everything, eating, sleeping, everything. You have to give up so many things. Then mindenről le kell mondani, evés, alvás. Mystic yogi means you will become like weird, no? Your face will not become like this. Our face will not become like this. It looks like completely. Yeah, sometimes it is. When you get the power, then you will effulgence, everything will come.
Ezek a But misztikus to jogik, get that stage is very difficult. ezek a misztikus jogik, ők így nem ápolják magukat, és hogyha te is ezt gyakorolnád, vagy mi ezt gyakorolnánk, akkor te se így néznél ki, meg mi se így néznénk ki. És persze az igaz, hogy amikor valaki már elnyeri a misztikus erőt, akkor ilyen nagyon ragyogó lesz, de az még odébb van. Is it okay? So you want to become mystic yogi? So actually this age is not for mystic yoga. Igazából ez a korszak, ez nem kedvez a misztikus joga gyakorlatára. And better than mystic yoga is which we are now taking the Lord's name, Krishna's name, the God's name, and it can give you so much power, and it can give you completely fearness. No, you will not fear. Misztikus When jogálás, you start the mantras, and you'll feel you can protected by that energy. And that also, these things also we cannot take properly. We are saying, someone saying us, okay, take God's name, it can give you power. And the God's name, we cannot take the God's name also. annyira, ebben a korszakban már annyira elesettek vagyunk, hogy még amikor azt mondják, hogy csak fogad el Istennek a nevét, akkor még arra is Many people vagyunk. they don't have faith. Okay, Hare Krishna, what will happen? And but Hogyha nagyon sok ember van, akit megkérünk, hogy így énekeljen, akkor mondják, hogy ó, hát ez túl nagy dolgot kérsz. and the God's name is such a powerful, and it is also relevant because other process you cannot do properly in this age. Isten nevének So olyan hatalma van, time is over, or I No, it's okay. It's like Isten nevének olyan hatalma van, hogy ellensúlyozni tudja azt, hogy ellentétben azzal, hogy bármilyen más folyamatot gyakorlunk, ebben Like a korszakban practical- nem tud eredményt hozni. practically you have experience. Gyakorlatilag is tapasztalhatjuk. It is if you can we can it is a big topic. We can discuss practically, and it is very difficult to perform the other activities which is they perform in previous age. Ez egy nagyon nagy téma, de összefoglalva mi nem tudjuk azokat a dolgokat végrehajtani, amelyeket a régi korokban gyakoroltak. To protect themselves, they investigate their energy. They discover many things to protect themselves. Nagyon sok dolgot gyakoroltak, hogy energiát fektessenek arra, hogy megvédjék magukat. And so nowadays, if you want to protect yourself, it is very difficult. Manapság, hogyha az ember meg akarja védeni önmagát, az nagyon nehéz. We are not protected. Like whatever happen next moment, we don't know. Például az egyik, hogy nem tudjuk, hogy mi az a következő pillanatban, mi fog történni velünk. So, and next step when you go outside, so it is to how to protect ourselves, to take some like a gun and many things if you want to, how to you can protect yourself. Hogyan tudjuk megvédeni magunkat? Lehet, hogy a következő lépésben történik valami, milyen fegyver, vagy mire van arra szükség. So if we are thinking, okay, we have the gun and you have the money and we have the power, no? És So valaki we azt will gondolja, hogy protect. van fegyverem és pénzem és van erőm, energiám, akkor úgy azt gondolja, hogy biztonságban van. But instead of everything, De mindezek ellenére, they found the dead body inside the house. the power of, They found the dead body. The big people, big one like a big building. Everything they have, she has. So they found she died, dead. You don't understand? Sorry, I'm speaking very. just not understand the words. So, like one girl, she was living in big building. She has enough money, everything she has. But after some time, people knows she died. They found died. Hogy
Volt valaki, aki egy nagy házban élt, nagyon sok pénze volt, és aztán egyszer csak egy idő után az emberek észrevették, hogy már meghalt. Did you understand something? People are like everything. He has everything. No one came and no one, but left his body. She left his body. Mindene megvolt, de senki nem jött oda, senki sem csinált semmit, és ő meg csak meghalt. So the death cannot. Death can go any place. A halál az el tud menni mindenhová. If you want remain in bunker, no, make bunker, no one can put missile me, and so death can come there. Még hogyha egy bunkerbe mész el, ahol minden lövedéktől meg vagy védve, de a halál az oda is el tud menni. So there is no place death cannot come. Szóval nincs olyan hely, ahova a halál nem tud elmenni. So did you understand that my point? Értitek, mit akartam hangsúlyozni? So there is no weapons you can protect, you can like challenge to death. Nincs olyan fegyver, amivel megvédhetitek magatokat a halál kihívásától. Only one weapons. Csak egyetlen egy ilyen fegyver. What is that? Mi az? Krishna's name, God's name. Krisnának a neve, Istennek a neve. If you have faith, you will say Krishna, so it can remain there. Hogyha van hitetek, akkor csak mondjátok azt, hogy Krishna, és távol marad a halál. And sometimes they don't allow, like when Jesus Christ chant God's name, they stop. Wait, don't. Why you chant God? I am God. The king says, I am God. You are. What is taking the God? I am the God. I am. So it's so. És akkor van olyan helyzet, amikor nem tudjuk énekelni Istennek a nevét, mint például Jézus, amikor Isten nevét akarta ismételni, akkor mondta a király, hogy mi, hát hagyd már ezt abba, hát én vagyok Isten, miről beszéltem. But if someone stop like this, so you can mind chant. No one can stop in our mind. De hogyha valaki az elméjében belül énekli Istennek a nevét, az senki sem tudja megállítani. So it is more relevant. No one can stop anyway. Szóval ezt senki sem tudja megállítani. That's why this is more relevant to this age. Ezért Because so many things comes to stop. Mystic yoga, they can stop you. Because this is the test. When someone go to mystic yoga, so there is so many obstacles come to test, you know. So for this is also, when many test will come, but it is easy, no, and it is very more relevant. So you can, okay, if you stop our mouth, we can chant in our mind. Szóval a misztikus jogában ott is vannak ilyen próbatételek, hogy valami próbál megállítani, de hogyha meg valaki Istennek a nevét az elméjében tartja, akkor azt nem lehet megállítani, mert mi tudnám megállítani, hogy tehát Istenre gondol. It can, any circumstance we can chant, because it is minden körülmények között lehet name, no? A nevet is. Very short form. It is not like a gross thing, like durva fizikai money, pénz. some equipments, you can keep, so you can protect from dolog, death. amit összegyűjtöttél, és hogy majd abból remélsz védelmet. Okay, I'll stop it here because it is too late. Okay. Can I ask you a question? Even the devotees are dying. Yes. Még a bakták is meghalnak. So what is the difference between devotee and those who are not devotee, non-devotees? Akkor mi a különbség, hogy valaki bakta vagy nem bakta? So a devotee dies. Igen, egy bakta az meghal, vagy a bakták meghalnak. And those who are not devotee, they also die. És akik nem bakták, ők is meghalnak. But they are dying, and the devotee dying is great difference. De a haláluk között óriási különbség van. And devotee, when he die, hogyha egy bakta meghal, he very happily, very pleasing way, okay, I will give this old body. Ő nagyon boldog és nagyon nagy örömmel akkor lemond erről az öreg testről. Which is giving the trouble. Ami igazából annyi problémát okozott. So I'll get the new body, no? És akkor kapok egy új spiritual testet, body. egy lelki testet. So he is not puzzled, he is not attached
And he nem ragaszkodik ahhoz a helyzethez. that's why when devotee dies, he says, okay, this is for good, it's like happiness for him. Okay, I give up this and I'll get the Ezért amikor egy bakta meghal, akkor ő nem siránkozik, mert azt mondja, hogy valami jobbat, valami egy új testet fogok nyerni. And when non-devotee die, De amikor egy olyan valaki hal meg, aki nem bakta, oh my God, you know. akkor hát Istenem, tudjátok. Oh, this thing happened, I didn't go there, I didn't enjoy this thing, how I can die now, I didn't see my great grandson, my great grandchildren, so I will see their marriage, I will go to this and még ide el kell mennem. so this is he's completely entangled, he don't want to give up this. And le van kötve, és nem akarja feladni ezeket. And he was completely scared. Okay, doctor. Oh my doctor, please extend my life 1, 2, 3 months so I can finish this. Hónappal hosszabbítsa meg az életemet, mert ezt meg azt még meg akarom csinálni. Isn't it? Hogy nem így van? So this so this is the, and of course devotee death is last death. Only he changed the body and no more. Will not take the another birth. És a baktáknál még az is szerepet játszik, hogy nekik, hogyha meg is halnak, ez az utolsó születésük, és nem születnek meg újra. And it is like a victory over the death. And because he spontaneously. Ezért ők igazából így legyőzik a határt. He is very happily, but those non-devotee, they are not happy. They are very much attached to their body and the relatives and the lovers and beloveds. So they are, and when they die, then they will come back again. Amikor egy bakta meghal, akkor ő nem sopánkodik, vagy nem aggódik, de amikor egy olyan személy hal meg, aki nem bakta, akkor ő ragaszkodik a körülményeihez, amiket eddig elért, és akkor azért, mert ragaszkodik, amiatt a ragaszkodás miatt újra kell születnie. They are attached to their dog. Ragaszkodnak a kutyájukhoz. And they will become dog. És akkor így kutya testet kapnak. Next life, dog life. Következő életében kutya életet élhet. Means again suffering. Ami azt jelenti, hogy újból szenvedés. The devotee, okay, bye bye, material world, bye bye, we'll go spiritual world. A bakta, amikor meghal, akkor azt mondja, hogy akkor sziasztok anyagi világ, megyek a lelki világba. And those who are not devotees, because they are so much attached to this thing, so they will not not bye, no, please, come, I want. Amikor egy olyan valaki hal, aki nem bakta, akkor ő nem tudja ezt mondani, nem tud így lemondani a világról, hanem még ragaszkodik, és akkor újra kell születnie. Okay. Thank you, all of you who are patiently heard some of our discussion, some of our, this is the like great knowledge from Vedic literature. Hát nagy örömünkre szolgált, hogy akkor részt vehetünk ezen a beszélgetésen, aminek a magja az a védikus irodalom. Please come every week, and thank you for Prabhuji who arranged wonderful this program. Akkor kérünk benneteket, hogy gyertek el akkor következő hetekben is, és köszönjük a Triga Prabhunak, hogy ezt a szép programot elrendezte. Because our mind is telling go to this place, that place, but to get the chance, this is the very opportunity, and to get some spiritual thing. Az elménk az úgy érvelhet, hogy hát jobb volna ide menni, vagy oda menni, de itt viszont kapunk egy olyan lehetőséget, hogy valami lelki élményt kaphatunk. Which you can do yourself. Actually, this is the benefit for ourselves. Ez számunkra is nagyon hasznos. Thank you. Hare Krishna. Hare Krishna.